Sziasztok srácok, itt link egy új videóban, nem másabb a videóban. Robloxon a bujócskás pályán fogunk játszani. A bujócskás pályán fogunk játszani, igen, úgyhogy menjünk gyorsan, még nem kezdődik el, hogy elkapjon minket a hunyó. Ide felmegy srácok amúgy, tudom, de... Srácok, nem tudom hova menjek. Ki arra a csumában az ajtón, mert videózol. Amúgy már elkezdődött? Na azt nézem. Srácok, már elkezdődött, már megy. Félek, mert nem tudok elbújni. Most tudom, hol bújjak. Ott felmelkedjünk. El fog kapni, mondom nektek. Srácok, el fog kapni. Nem tudok merre menni. Ez ő. Ez az a Roxy. Ez ő, Jezi. Mi? Ez a hunyó. Melyik hunyó? Segítség! Meg fog halni! Fussunk! Nem, ott jön az a Rocki. Ja, nem fogsz elkapni. És elkapod. Bazd meg. Na, nem baj, srácok. Nem baj. Kapott. Na, nézzünk. Jó, srácok, addig leállítom a videót, mert így unalmas lesz, hogy ezt fogunk nézni. Majd elkezdődött a játék, visszatérünk. Ha visszatértünk, srácok, már csak 10 másodperc, úgyhogy már mehet, már 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és indulás. Na nézzünk, ki lesz. De csúnya ez a gyerek. Mindegy, nem érdekel. Láttok, srácok, most pálya lesz. Na nézzük, milyen pálya lesz. Ez biliárdos. Biliárd még ott van. Legyek már én. És én vagyok. Srácok, én lettem a hunyóka. Elkapom őket, jobban fújtok innen. Ha meghaltok. Na srácok, most én következek. Most elkapom az egészet. Videózós. Teljen már az idő, hogy kapjam el őket. Ez baktérium, ami jön ki amúgy belőlem? Mi az? Hát csak 20 másodperc. Srácok, holnap fogok csinálni egy... Nem tudom, vagy máma, vagy holnap. Squid Game-es videót a Roblox. 4, 3, 2, 1. Na most megvagytok. Most én jó, most gyere dob fel a kezedet. Jó, ott itt csúnyaság pótlékok. Jó, itt már valakit látni. Mondom, mi a pálya. Hol van? Eltűnt az a... Ott van. Gyere! Hol van? Tudom, az a gyerek lebeg ittem, vagy miket csinál. Nézzünk csak fel oda. Srácok, ha valaki van oda fent. Ott van.
Megöltem? Te megöltem. Aha, megöltem, mert 6 ember van. Megöltem. Na, keresünk még embereket. Haló, van itt valaki? Volt valaki. Nem volt. Itt sincs senki, srácok. Hol vagytok el? Merre bújtak ezek, srácok? Én egy gyereket se látok már, amúgy már. Nem azért. Halló! Elnyert titeket a föld? Hol vagytok el? Őszintén, srácok, én egy embert se láttam. Embert se látok amúgy. De ne nyávogjon már. Ez a macina. Ott van, gyere ide! Öcsém, te nem menekülsz fel. Meghalsz. Gyere le onnan. Gyere le a csilláról. De így gyerek magától. Van fent a csilláron. De leesek, hello. Srácok, már mindjárt lett el az idő, és még egy embert kapok. Az ott megy fel. Meg vagy. Gyere. Gyere ide. Jó, megvan. Megvan. Meg a csilláron azt elkapom. Hát ha el tudnám. Nem nagyon tudom. De 20 másodperc, és még csak két embert fogtam meg, mert a másikat nem fogtam, igen. Akkor is miért vagyok ilyen bénácska? Megvan, mondtam. Az is ember. Jó, ennyi, srácok. Hány embert fogtam meg? Nem tudom, amúgy őszintén. Ja, 2, 3. Legyen már az udvaros, az udvaron ez a pálya. Ezt a pályát vártam már, no. Ez a veszély. Fogadjunk, megint én leszek. De én nem akarok már megint az lenni. Megint ez. Hol vagyok? Az udvaron vagyok. Srácok, az udvaron vagyok. Leugorok. Hol bújok, srácok? Mondjatok nekem valamit. Már vannak az udvaron minden, amúgy van azt a szék. Mi lenne, srácok? Ha abba a házba belemennék, ott néz. Belemenjek? Mi van? Sietek. Ó, már csak 10 másodperc. És elindult.
Nézzünk. Ott van. Ott van. Nekem itt jó, ahol én vagyok, srácok. Kiugratlódtam, ugye nem a funyó. Ott van. Ott jött ki a gőz. Ez. Ott van. Bye. Én innen nem megyek el. Jó van amúgy ez a hunyó. Osztó! Ez felrepült majdnem az űrbe. Majdnem az égbe felrepült. Az égbe. Ezt szerintetek elmenjek innen? Vagy nem akarok, mert akkor lebukok. Bemennék oda a konyhába. Az kiugrál ottan. Oh my god, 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 valaki ottan ilyen fut. Majd felrepül az égbe. Fussunk, ott jön, ott van. Most utánam jön? Nem utánam jön, de ott van, láttam, jön ki a füst. Gyorsan. Majdnem úgy az. Most ide jön? Ez engem követ. Jó. Most kapja röcskös. Itt valaki van. Ki ez a Green? Szevasz, bátya. Ez ő. Ez ő. Mondom, nem veszi fel, ő ráerőszakolja. Visszatértünk, srácok. Itt vagyok. Nem tudom, hogy az ő volt-e, mert jön ki belőle az a... Mi az a... Látjátok? Szerintem ez ő. Nem tudom, srácok, őt ki, de... Remélem nem ő. Srácok, ott van, láttam. Ott van, én futok, srácok, mert ott volt, láttam. De annak a gyereknek annyi. De ezt már nyertem. Itt van, mondtam. Nyertem, ennyi. I'm a ninja Thanos. Thanos. I'm a ninja Thanos. Pa. Honnan adjak? Már nincsen. Már nincsen kakaó. Takaró? Már nincs kakaó. Már nincsen. Megittátok a tejet. Most én vagyok? És megint én vagyok, srácok. Miért én vagyok? Én nem akarok lenni. Nem áll. Úgy, nem mindegy. Itt vagyok, srácok. Még van 10 másodperc. Bom. Para. Bom. Na,
Most meghaltok megint. Most miért vagyok a szekrénybe? És milyen pálya ez egyáltalán? Nincs itt valaki? Nincs itt. WC-n vagyok, videózok. Hol vagytok? Meghaltok. Haló, haló, haló. Valaki? Szevasz. Meg vagy. Ennyi volt. Ja, meg 2 players. 2 ember volt. És én nyertem az egészet. Jó, a srácok, ez a videó ennyi is lett volna. Tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!